A traktortop ugye. Nická. Normálne be lesz falazva, ugye to, nem falazva, ez a lepidló. Ragasztózva. És hát a gyerek ne tudja piszkálni, mert ez megy majd a hűtőhöz, ezt még ott majd megoldom, felfúrom a falra, de nem tudná a gyerek bemászni, úgyhogy közelebb tolom a hűtőt, azt ennyi, ne fogdossa nekem. Amúgy nem az én gyerekem, tesóm gyereke, nekem csak a keresztfiam. Meg fogtuk aztán megvédni, hogy nem is említettem, hogy izé van. És ez még itt lesz né. Ez mi ez? Teti a tűzre? Ez még így lesz. Szányiskával, mert erről is csinálok videót. Így nem, hogy a gyerek nem tudjon hozzájutni. Itt van né.